Hallinak és Ricknek nem lehetett gyereke. Úgy döntöttek, hogy örökbe fogadnak, úgyhogy örökbe is fogadtak egy testvérpárt, egy lányt és egy fiút, és később aztán a tínédzser korában drog problémái kezdtek lenni a fiúnak. Úgy sejtették Halliék, hogy valami baj van, de az egyik alkalommal nem lehetett kibújni előle, mert az egyik beszállító félrehúzta őket, és azt mondta, hogy te figyeljetek, itt fiatokat megkapták az árokba tegnap, tehát most már mindenki tud róla, és valamit kéne kezdeni ezzel a problémával, mert mindenki pusmog körülöttetek. És azt mondta Hallie, hogy legszívesebben elásta volna magát. Annyira szégyelte magát, hogy nem is tudta, hogy mit fog csinálni. És másnap reggel azt mondta, ez volt a leghosszabb út, amit valaha autóban az munkahelyig eltöltött, és az volt az érzése, hogy folyamatosan egy hang mondta benne, hogy meg fognak szégyeníteni, fel fognak mondani. Csődbe fog menni a céged, amikor megtudják, hogy alkalmatlan egy személy vagy. Úgyhogy elérkezett a reggeli ima ideje, reggelente van egy ilyen rövid közös ima, és a végén pedig kérte, hogy imádkozzanak érte is, és akkor elmondta, hogy miért. Azért, mert kiderült, nagyon szégyeli magát, és nem tudja, hogy mit csináljon. Hogy egyszerűen csak imádkozzanak érte, és segítséget kér. És azt mondta, hogy addig olyan volt a munkatársaival, mint hogyha lett volna egy ilyen üvegfal. Mint hogyha ő, mint a vezető lett volna egyik oldalon, és a munkatársak a többi oldalon. És azt mondta, hogy ez az alkalom teljesen leontotta ezt a falat. Tehát attól kezdve megszűnt ez a külön lét, és a megdöbbentőbb utána az volt, hogy az egyik munkatársuk, Kell, akiről még fogok majd mesélni, megjelent, ő egy ilyen 20 éves valaki volt, szoftverfejlesztő, és elmondta, hogy eddig titkolta, de neki is drog problémái voltak. És félt attól, hogy ha kiderül, akkor ki fogják rúgni őt. Megbélyegzik. De hogy szívesen segítene akkor pár tanácssal, hogy hogyan kell egy drog problémával küzdő fiatallal beszélni. Köszöntök minden kedves nézőt! A mai nap Újvári András a vendégem, aki vezetésfejlesztési szakértő és szupervizor, és egy nagyon érdekes közös kezdeményezés hozott minket össze. Együtt szervezzük a Kingdom at Work eseményét, amelyik szeptember 25-én és 26-án lesz megszervezve Budapesten, és szerettem volna erről az alkalomról egy picit beszélgetni, egy kicsit elmélyedni benne, hogy miről is szól ez az alkalom, és hogy mi is a lényege ennek. Szeretnék történeteket mesélni, és a fontosságát kiemelni, de mindenképpen András, üdvözöllek a műsorban. Köszönöm a meghívást. Az első kérdésem az, hogy amikor elolvastad a Baden-Bo Holmes által kiadott vezetői kézikönyvet angolul, akkor mi volt a te első gondolatod, vagy az érzés, ami benned volt? Ugyanis te már évtizedek óta azzal foglalkozol, hogy oktatod a keresztény szemléletű vezetést, és kíváncsi vagyok, hogy neked milyen tapasztalat volt olvasni ezt a könyvet. Nekem ez a végre, jaj de jó, végre valaki leírta azt, amiről én már régóta gondolkozom, és az fontos megjegyezni, hogy én alapvetően nem keresztény szemléletű vezetést oktatok, hanem alapvetően én egy szigorú, de emberséges vezetést oktatok, hiszen a mai vezetői kultúrában, a mai világban ennek mindenképpen kettőnek együtt jelen kell lenni. Tehát, hogy régebben voltak mondjuk úgy, hogy csak szigorú vezetők, akkor ők ezek kimentek a divatból. Hát ugye ezeket hívjuk az ilyen autoriter, vagy ilyen nagyon kemény vezetőknek, hogy hárman jönnek a helyedre, nem érdekel, mit mondasz, tehát ez a nagyon szigorú. És akkor én azt figyeltem meg, főleg a kékgalériás környezetben, gyárakban, hogy ezek a nagyon kemény vezetőkre elkezdtek ugye rászólni, hogy ne így csináld, mert elmegy az ember, nem tudjuk pótolni. Akkor meg ugye nagyon átmentek egy ilyen emberséges irányba, és már ott tartottak sokan, hogy hozzá sem mertek szólni a kollégához, hogy el ne menjen. És azért nagyon nagy az igény, hogy a kettő együtt jelen legyen, hogy tudjunk úgy emberekkel bánni, hogy egyszerre követeljünk is, hogy működjenek a dolgok, hiszen azért vagyunk ott, de ugyanakkor emberként is bánjunk velük. És én ezt a fajta szigorú és emberséges vezetői magatartás, vagy ezt erre képzem sok helyen a vezetőknek. Mivel keresztény ember vagyok, ezért biztos, hogy valamilyen szinten átíthatódott. És akkor találkoztam ezzel a könyvvel, ami teljesen azokat a szerzőket veszi sorra, és azokat fűzi össze egy szállá, akiket én is nagyon nagyra becsülök, mint Covey, Lencioni, Jim Collins, és sorolhatnám, és nagyon izgalmas volt számomra, hogy ők egy másik útról, ők is a saját gyakorlatukból egy nagyon hasonló gondolkodásra és vezetői módszerekre jutottak, mint én magam is. Igen.
Kicsit mesélnék erről a könyvről, bevezetném így pár történeten keresztül, és arra gondoltam, hogy hoznék pár konkrét alapelvet, amit kommentálhatnánk. Ez egy rövidebb epizód lesz, kicsit olyan trailerszerű magára a konferenciára, és majd a leírásban, a videó leírásában majd lehet jelentkezni a konferenciára. De akkor vágjunk is bele. Emlékszem, hogy amikor én alapítottam a cégemet, körülbelül 10 éve, kicsivel több, mint egy 10 éve, 11 éve, emlékszem, hogy akkor egy ateista korszakomban voltam. De bizonyos szempontból vágytam arra, tehát a feleségem egy hívő személy, és vágytam arra, hogy valahogy egy közösséget megéljek vele. Úgyhogy úgy voltam bele, hogy ha létezik Isten, akkor én felajánlom ezt a céget neki. Meglátjuk, hogy mi lesz. És ha csődbe megy a cégem, akkor valószínűleg nincs Isten. ha pedig valami rejtélyes módon mégis felszáll, akkor lehetséges, hogy érdekli őt. És ez a kellő naivsággal fogtam neki ennek az egésznek, és próbáltam imádkozni. Emlékszem, hogy nagyon nehezemre esett maga az ima. Egy kötött imával próbálkoztam, aztán szabad imával, de hogy az egyik dolog, ami feljött ima közben bennem, és nem tudtam úgy pontosan megkülönböztetni, ez most bennem, ez saját hangom belülről, vagy pedig tényleg Isten szól hozzám, feljött egy ilyen hang bennem, vagy egy ilyen érzés bennem, hogy kezdjek el keresni hasonló cégeket, mint amilyenre én is vágyok. És ez elég furcsa üzenet volt, mert a cégem kezdett csődbe menni. Pontosabban alig indultunk el, és úgy néztem a statisztikákat, hogy még körülbelül egy olyan 2 hónap van hátra. És a GLS konferenciára elmentem, ami az a Global Leadership Summit, egy hasonló keresztény vezetőknek szóló konferencia, és az egyik videó pont ez a Baden-Bo Homesról szólt, egy ilyen 5 perces rövid bejátszó, ahol bemutatták a cégüket, és egyszerűen földbe döngölt. Mert azt láttam, hogy itt valami van benne. Egyrészt olyan volt, mintha egy ilyen hollywoodi film lenne. Tehát volt egy távolság, egy ilyen mennyországot mutattak be, ahol mindenki szeret dolgozni, de mégis volt benne valami hiteles. Tehát egyszerre volt egy utopisztikus kép, és egyszerre volt egy nagyon hiteles valami, amit bemutattak, valami vonzó. Arról beszéltek, hogy az emberek szeretnek ott dolgozni, hogy valójában tényleg 100-an állnak sorba minden egyes meghirdetett pozícióra, annyira jó ott dolgozni, és hogy valójában Istennek ajánlották fel ezt a céget, és hogy mennyire megáldotta Isten. És nem azt éreztem belőle, amit amúgy sokszor éreztem, hogy egy automataként gondolnak Istenre, hogy felajánljuk a cégünket azért, hogy aztán pénzt kapjunk érte cserébe. Szóval ez egy stupid módja annak, hogy valaki ezért bízza a cégét Istenre. Na és akkor a konferencia után kellő ugyancsak naívsággal írtam a Baden-Bo Homesnak egy levelet, szinte biztos voltam benne, hogy nem fognak válaszolni, mert hát miért is válaszoljon nekem a hollywoodi filmsztár, amikor az egyik rajongója ír. De meglepetésemre válaszolt, és pont Casey volt, aki válaszolt, és az első kérdése az volt, hogy olvastam-e a cikkeket a honlapjukról. Őszintén szóval annyira zavarban voltam, hogy én azt hazudtam, hogy olvastam, és közben nem olvastam. De viszont az volt a tervem, hogy még van 2-3 napom, ameddig beszélek vele, mert felajánlotta, hogy egyet beszélne velem, és akkor gyakorlatilag éjjel-nappal elkezdtem olvasni, hogy addigra már igazzá váljon, amire elolvasom, és amikor elkezdtem olvasni, nagyon... Tehát egy hiteles, erőteljes, mély, bölcs szervezetnek a képét mutatta, és amikor beszéltem Casey-vel, akkor is egy nagyon kedves, türelmes, szimpatikus személlyel beszélgettem. Itt egy rövid időre lezáródott a történet, majd egy év múlva megszervezték Európában is az első Kingdom at Work eseményt, erről egy kicsit mesélek később, hogy hogyan is jutottunk el ide, de hogy emlékszem, amikor először gondolkoztam azon, hogy vajon én is eljöjjek erre, és meghívtak engem is, de hogy egyáltalán méltó vagyok-e, hogy eljöjjek, meg a másik az, hogy még mindig egy bukdácsoló cégnek a vezetője voltunk vagy 4-en benne, és alig volt pénzünk, most Hollandiába volt megszervezve. Tényleg ki akarunk venni a cégnek a szűkös erőforrásaiból annyi pénzt, hogy elmenjek Hollandiába, és 3 napot ott töltsek, és visszajöjjek, és akkor végül is úgy döntöttem, hogy elmegyek. Mert ez volt az érzés bennem, hogy Isten arra hív. Addig már valamennyire kezdett erősödni bennem ez a hang, hogy kezdtem jobban meg tudni különböztetni azt a hangot, ami belülről talán én mondok magamnak, és talán az, amit tényleg Isten mond nekem. Lényeg az, hogy felültem a repülőre, és
késve érkezett a repülő, ráadásul nem csak késve érkezett, hanem egy fél órát még a repülőbe kellett töltsön. Egyszerűen nem nyitották ki az ajtót valamilyen oknál fogva, és bennem egy olyan igazi keserűség jött fel, hogy itt vagyok, és még el is késtem ezt a konferenciát, és egy csomó pénz, idős energia erre, ami nem is biztos, hogy az, amit keresek, és a lényeg az, hogy a repülőtéren vártak engem, ami után Volker vártam úgy, és az a halkereskedő, akiről meséltem nemrég, és elvitt a konferencia helyszínére, egy gyönyörűen berendezett, esztétikus helyre, és kiderült, hogy megvártak engem. Kiderült, hogy az egész konferencia nem indult el addig, ameddig én meg nem érkeztem. Ráadásul az a konferencia nagyon kis, egy 30 személy vett részt rajta, és a szervezők többen voltak szinte, mint a résztvevők, mert a Baden-Powell Homes teljes vezetősége eljött. És egyszerűen nem jött, hogy elhiggyem. Amikor leültem oda, olyan érzésem volt, mint hogyha valami tiltott helyen lennék. Kicsit olyan, mint amikor egy ilyen 1000 éve fel nem nyitott sírhoz mész, és bemész, és te vagy az első, aki látod azt a sok kincset, ami ott vagy nem tudom, egy ilyen VIP szektorba bejutsz, és az az érzésed, hogy te jó ég, ezt hamarosan milliók fogják látni, sőt, hogyha már most milliók látnák is, méltó lenne, tehát annyira minőségi maga az anyag. És az a konferencia nagyon személyes volt, 2-3 napon keresztül nagyon-nagyon sokat beszélgettem velük, meg akartam érteni a lényegét, és szó szerint, amiután eljöttem, utána 2 hónapon keresztül ilyen sokkos állapotban voltam, hogy valami volt ott, amit nehéz megfogalmazni, nehéz szavakat találni rá. Valami, ami nem csak egy trükk, nem csak egy technika, amit alkalmazni lehet, hanem valami olyan, ami személyes, ami mélységesen működik is, tehát hogy praktikus is bizonyos szempontból, hiszen a Baden-Powell Homes az egy texasi építkezési cég, sőt, egy Texason belül nem egy nagyvárosi, Lubbock, Dallashoz képest nem egy nagyváros. Most nyilván a kicsi székely városokhoz képest Lubbock egy óriási nagyváros, de hogy egy hatalmas építkezési céget hoztak létre, ami a top 50 építkezési cég között ott van Amerikában. Nagyon profitábilis, nagyon-nagyon jó minőségű épületeket építenek, és... Itt hadd szóljak bele, mert én voltam. Ugye Igen, teszem. Én ilyen Tamásként nekem meg kell mindig tapogatnom a sebeket, és nem tudom, miért van ez, próbálom ezt levetkőzni, de én tavaly elmentem, tehát hogy mondtam, hogy ha ebbe az egész Kingdom at Work-be ennyire beleszállok, én tényleg látni akarom, hogy ez a valóság, meg akarom fogni. Na most Lubbockot az tényleg úgy képzeld el, hogy mondjuk itt erdélyi méretben mondjuk Székelyudvarhely ez egy jól össze. Tehát, hogy nem egy porfészek, de nem is Kolozsvár vagy Bukarest, tehát vagy Budapest. De azt azért látni kell, hogy az a cég, ugye én nekem azért a fejemben az volt, hogy biztos ilyen nagyon aranyos ilyen kis keresztény vállalat, ahol ilyen nagyon, ez egy brutális nagy cég. Tehát, hogy a 20 000 otthont építettek, azért azt számoljuk, én nem tudom, van-e Magyarországon olyan cég, aki, nem is tudom, egy évben hány otthon épül, de kb. Ennyi. Azt hiszem, hogy 10 000 épült akkor, amikor én beszéltem Rickkel személyesen. Na, évente 10 000. És hogy hatalmas épületeik vannak, sokan dolgoznak ott, tehát ez egy nagy vállalatot kell elképzelni. Tehát, hogy nem egy ilyen kis aranyos keresztény szatócsbolt, amit persze a bácsi ottan nagyon kedvesen irányítgat, hanem ez egy komoly, brutális nagyvállalat. Tehát Magyarországon abszolút a nagyvállalati kategóriában lenne. Igen. Tehát, hogy ez fontos, csak bocsánat, ez azért fontos kiegészítés, mert hogy lehet, hogy másban is ilyen képek alakulnak ki az elmesélés alapján, hogy ilyen picike, de nem, ez egy nagyon komoly cég, ezt csak ennyit hadd ez egy fontos hozzátétel, mert amikor egy ilyen kedves keresztény vezetése elméletről beszélgetünk, az legtöbb kritika, amit kapok, az az, hogy ez nagyban nem működik. Igen. Ez az egyik. A másik pedig az, hogy magas stressz alatt nem fog működni. Mert a mi kedves, empatikus keresztény hozzáállásunk bizonyos szempontból ellentétes azzal a vezetői attitűddel, ami szükséges ahhoz, hogy az igazán nagy káoszban vezessünk. És a Baden-Powell Homes egy praktikus építkezési cég, amelyik bebizonyítja, hogy ez nem csak hogy működik, hanem hogy virágzik és messze-messze elhúz a többi cég előtt. És mesélni fogok még már jó pár más történetet, amit így megismertem, de hogy az első történet lényegében ez, hogy
hogy megérkezhettem egy olyan helyre, ahova azt hittem, hogy esélyem nincs bekerülni. És ez nem egy olyan konferencia volt, ami így bóvli kategória, ahol azért vesznek kevesen részt rajta, mert senkit sem érdekel, hanem valamiért rejtélyes módon Isten oda vezetett egy olyan helyre, ami valaminek a kezdete volt 10 évvel ezelőtt. És tényleg az elején voltunk, mindenkit megismerhettem a Baden-Bohams vezetősége közül, és sorra, ahogy beszéltek a cégükről, nagyon furcsa volt, mert 10-ből 8 embernek elcsuklott a hangja, és elérzékenyedett, amikor a cégről beszélt. Hát néztem, hogy mi ez, valami anonim alkoholisták csoportja, vagy hogy miért érzékenyednek el. De aztán később a 2 nap során, és utána aztán megismerve a történeteket, úgy rájöttem arra, hogy itt sokkal, de sokkal nagyobb dologról van szó, mint amire gondoltam. Tehát, hogy az életük bizonyos szempontból egy szolgálat. A munkájuk egy szolgálat, és az életük, a munkájuk, a szolgálat, Isten szolgálata egybe olvad. És talán innen is indult ez az egész, hogy Rick, amikor megalapította ezt a céget, akkor nagyon kőkeményen, igazi amerikai módon dolgozott, és felépítette egy céget, amelyik jól működött. És valahogy üresség volt benne, az édesapjával, meg Hallival, a feleségével építette, és valahogy üresség volt benne, és azon gondolkozott, hogy egyrészt szeretné Isten szolgálni, de mindig csak vasárnap tudja szolgálni Istent. Hogy ne legyen egy ilyen szegmentált élete, ahol vasárnap a templomban tudja imádni Istent, és utána pedig a munkájának él. Hanem valahogy nem lehetne a kettőt ötvözni. És akkor jött rá, hogy valójában lehet. Valójában arra van szükség, hogy a munkája váljon egyfajta szolgálattá. És ez indított el egy transformációt, ahol a feleségével együtt fokozatosan átalakították a céget, imádkoztak ezzel kapcsolatban, egy vezetőséget hoztak létre maguk körül, és egyre inkább átengedték az autoritást ennek a vezetőségnek, egyre inkább elkezdtek imádkozni, és a cég láthatóan elkezdett profitábilisabbá válni. És ez egy ilyen rejtély, egy ilyen misztérium, hogy pontosan miért is, amit én is folyamatosan követek, és próbálom megérteni. De nyilván a rejtély mögött ott van Isten, aki önmagában rejtélyes, és nehezen kiszámítható, hogy pontosan miért is emel fel cégeket, és hogy hogyan is történik, mi is az útja. De itt vannak alapelvek, ami miatt egy cég felemelkedik. Igen, itt legyek egy kicsit praktikusabb. Gyere. Akkor én is mondok egy történetet, tehát a nézőknek mondom, amikor a Szabolcs egy ismerős mutatta be nekem, és ezzel megkeresett ezzel az egész témával, én elmenekültem Szabolcs előtt. Én megmondom őszintén, én keresett, és nem vettem fel a telefonját, ezt ő pontosan tudja, mert azt gondoltam, hogy úristen, egy újabb bolondot akasztottak a nyakamba, mert ez az egész kereszténység meg üzletben nagyon fura dolgokat mondanak emberek, és gondolnak emberek szerintem. Aztán rá kellett jönnöm, hogy Szabolcs egyáltalán nem bolond, sőt, egy kincskereső, egy kincstaláló. És hadd mondjak 2 nagyon fontos dolgot, hogy miért menekültem el, és mi az, amit megértettem. Az egyik az, hogy itt akár katolikusként, akár ilyen magyarországi keresztényként, ez egy nagyon idegen számomra, hogy ez a gondolkodás, hogy azért csináljam keresztény módon a cég, hogy utána meggazdagodjak. Ezzel máig nem értek egyet, ezt el fogom mondani, de hogy ez teljesen másról szól. Itt az egész igazából arról szól, hogy egy nagyon fontos alapelv, egy nagyon fontos belső átalakulás van egy ilyen vállalatnál, mint amilyen a Beaten Book is, hogy nagyon el van terjedve a világban az, hogy az üzletet a verseny hajtja. Ez bárkivel, sokakkal beszélek, és ha megkér 10-ből 8 ember, valószínűleg ezt tanítják a közgázon is, azt mondja, hogy az üzlet hajtóereje a piaci verseny. Ezzel nem muszáj egyetérteni velem, de én szerintem ez egy nagyon súlyos félreértése az üzletnek. Mert az üzletnek a hajtóereje nem a verseny, hanem a vevő és az eladó közötti pozitív összegű játszma. És ez az egyik kulcsmomentum, amit a Beaten Book a kereszténységen keresztül nagyon megértett, hogy persze vannak versenytársak, valamennyire figyeljünk rájuk, de a sikert az hozza meg, hogyha ők olyan házakat építenek, hogy a vevőik elájulnak tőle. És ez minden vállalkozásra igaz.
És ez nem kell kereszténynek lenni, a Steve Jobs, aki egyáltalán nem volt keresztény, ő maga vallotta azt, hogy ő azért lett sikeres az Apple, mert sose figyelték a versenytársakat, hanem mindig azt figyelték, hogy az embereknek mi kell. Ugyanezt vallja különben az Elon Musk is. Hogy őt nem annyira a verseny. Persze rájuk néz, néha kinéz, mint egy visszapillantó tükörbe hátranéz, hogy hol is tartunk, de ők mindig arra fókuszálnak. És például abban az esetben, és majd beszélünk ezekről az alapelvekről, amikor egy vállalatot arra építek fel, ahogy itt a Szabolcs előbb fogalmazott, hogy ez legyen egy szolgálat. Tehát, hogy arra építek fel egy építőipari vállalkozást, hogy családokat szolgáljak azzal, hogy bitangjó otthonokat adok nekik. Akkor egyszer logikusan, tehát a szekuláris logika szerint is az a vállalat sikerre van ítélve. Tehát, hogy az egy következmény. Tehát ott se azért, tehát a Steve Jobs is ezt mondta, hogy csinálj egy jó terméket, és majd jön a pénz is. Tehát, hogy teljesen más, hogy van ez az egész csinál. Most azért nagyon sokszor hallani fiatal, hogy mit kéne csinálni, amiben pénz van. És te örökre szegény maradsz, az egészen biztos. Bocsánat, hogy ezt így ilyen keményen kimondom. Tehát azon mi van, amiben pénz van, az milyen szolgáltatot tegyek, milyen jó terméket csinálják, milyen jó szolgáltatást nyújtsak, ami kell az embereknek. És akkor onnantól az már hajtja az üzletet, viszi az egészet. Tehát, hogy ez nagyon fontos látni, hogy még akár szekuláris szempontból is azok az alapelvek, amik ebben a Kingdom at Work-ben benne vannak, nagyon értékesek tudnak, és működni tudnak. És erre azt tudom mondani, hogy ha még ezt spirituális szempontból nézzük, akkor meg egy teljes élet élhető ezáltal. Mert ez volt a másik nagy üzenete ennek a könyvnek, hogy nem úgy van, hogy akkor hétfőtől szombatig vagyok egy világi ember, és akkor vasárnap meg keresztény, hanem hogy élem meg úgy a kereszténységemet, hogy a munkámon keresztül is tudjam élni a kereszténységemet. De hát, hogyha a munkámon keresztül élem a kereszténységemet, akkor szeretem a kollégáimat, szeretem az ügyfeleimet, szeretem a főnökömet. Tehát, hogy egy egészen más, mondjuk így egy elmeállapot, vagy egy egészen más mindsetbe, igen, talán ez nem tudom mi erre a jó magyar szó, tehát egy egészen más mindsetben végzem a dolgomat, hogyha ezt a Kingdom at Work alapelveit veszem alapul. Igen, és talán akkor az első alapelvet be is vezetném. Amúgy a könyv, amit amúgy ugyancsak belinkelünk a videó alá, ez egy belső vezetői kézikönyv. Ezt saját maguknak írták. Egyáltalán nem volt tervükben az, hogy ezt publikáljuk, hanem tekintettel arra, hogy nagyon figyeltek arra, hogy egy hierarchikus szervezetet hozzanak létre, ahol minden vezető körülbelül 3-4-5 személyért felel, és akkor gyakorlatilag személyessé tud válni, minden egy ilyen mikrocsapat, egy személyes kis közösséget alkot, és akkor hierarchikusan épül fel ez a szervezet egészen fel a vezető, legfelső vezetőig, és emiatt nagyon sok vezetőt kell képezzenek. Gyakorlatilag 1/3 a cégnek folyamatosan képezve van, és vezetőnek van képezve, ezért próbálkoztak mindenféle könyvet összehozni, de nem tekintettel arra, hogy elég specifikus az ő cégük, és ráadásul egy mélységesen keresztény fundamentummal rendelkező cég, ezért egy saját belső vezetői kézikönyvet hoztak létre. Ezt a könyvet most már többször elolvastam, tényleg egy nagyon jó könyv, a maga kategóriájában tényleg a legjobbak között van. És az a meglepő, hogy a legjobbakat millióan vagy 10 millióan vásárolják meg. Tehát például egy Kavit, vagy egy Lencioni, tehát 25 millió példányba kelte például a 7 szokása Kavinak. És a Baden-Bock Holmes könyvét nem ismeri senki, mert egy belső kézikönyv. És akkor elküldtem neked, és teljesen bezsongtál tőle, úgyhogy jöttél a javaslattal, hogy fordítsuk le magyarra. Örülök neki, mert ha nem jöttél volna ezzel a javaslattal, valószínűleg nem lenne ez magyarra lefordítva, nem lenne elérhető. De ez egy igazi kincs. Én azt látom, hogy itt a magyar piacon ehhez hasonló könyv alig van, ha egyáltalán van. És ebből a könyvből szeretnék szemelgetni pár ilyen alapelvet, mert egy-egy pár alapelv az, amit praktikusan lehet alkalmazni, és nem csak Texasban működik ez, hanem működik a kicsi Magyarországon, vagy a kicsi Erdélyben is. Úgyhogy nem tudom, fűznél ehhez a könyvhöz még valamit, vagy az első alapelvhez? Én csak igazából azt tenném a könyvhöz, hogy ugye megkérdeztük őket, hogy akkor ezt kiadhatjuk-e magyarul. És mondták, hogy persze. És akkor kérdezik, hogy a jogdíj, milyen jogdíj?
Tehát, hogy ők tehát csak ugye a hozzáállások mutatják is, hogyha pénzbe kerül a könyv, de azért kerül pénzbe, ha valaki egy kicsit is ért a könyv kiadáshoz, hogy ez egy olyan ár, ami fedezi a nyomdai és a terjesztési költségeket. Tehát, hogy mi is egy ilyen abszolút egy non-profit áron igyekeztünk ezt tartani. Engem meg is lepett, hogy de nem éri meg könyvet írni különben, tehát ez őszintén mondom. Én őszintén szóval azért írnám drágábban azt a könyvet, hogy az emberek érezzék, hogy ez nem egy bóvli ez a könyv, hanem ez tehát ha valaminek megfizetik az árát, akkor érzik, de hogy tényleg az van, hogy ez egy igazi kincs, ez egy igazi földbe rejtett kincs, ez az egész gondolatvilág, ez egy spirituális konstrukció. És ennek az egyik építőkövét akkor behoznám, mégpedig az, hogy Isten országában van egy ilyen fejjel fele fordított logika. És ez a fejjel fele fordított logika ezerféleképpen megjelenik. Például megjelenik úgy, hogy amikor alapították, tehát amikor volt ez a nagy fordulat Rickék életében, akkor mindenféle olyan furcsa döntésre hívta őket Isten, mint például az, hogy a profitjuknak szinte 90%-át adományban továbbadták. Egy ilyen hatalmas cég, mint a Baden-Bohms, több millió dollár az, vagy több 10 millió dollár, és rengeteg pénzt adtak tovább. Teljesen logikátlan. Vagy egy másik ilyen fejjel lefele fordított logika, ezt lehet még te sem ismered ezt a történetet. Képzeld el, hogy vannak ilyen one-on-one-ok, ilyen folyamatos heti rendszerességen megismétlődő személyes beszélgetések, aminek a célja az, hogy ne munkáról beszéljenek feltétlenül, hanem egymást mélyen megismerjék. Mert valójában a projektek, a házak jönnek-mennek, de az emberek maradnak, és az igazi kapcsolat az megmarad, és Isten országa relacionális, tehát kapcsolatokon múlik a minden. Na, egy ilyen one-on-one-on Ricknek a direkt beosztottja elmesélte, hogy Isten őt arra hívja, hogy hozzon létre egy építkezési céget ő is. Hát kérdeztem, milyen építkezés? Hát ilyen homebuilder kategóriába. Tényleg? Hol? Itt Lubbockbe. Tényleg? És úgy elgondolkodott, magába így imádkozott Rika. Istenem, pont most mondta, hogy a versenytársam akar lenni. Hogy ez mi? És Isten azt mondta, hogy most nyugalom, hallgass végig, nagyon felkavarta a beszélgetés, utána pedig egyet imádkozott, és azt mondta neki Isten, hogy ne csak, hogy ignorált, hanem segíts neki, hogy hozzon létre egy saját céget. Úgyhogy az első épületet, az első házat úgy építették fel, hogy az ő brandjével, de a Baden-Bohms eszközeivel is mindent a Baden-Bohms, hogy tudjon elindulni. Lubbockben létrehoztak saját maguknak egy versenytársat. Teljesen logikátlan, teljesen szembe megy a mindennel. És most utólag persze kérdezhetnénk, hogy ebben mi a tanulság. És az egyik az volt, és ezt Rick mondta személyesen, ez volt az egyik legnagyobb legmélyebb tanítása Istennek, hogy ne ragaszkodjon ahhoz a hatalomhoz, mert hogy legyen egy ilyen nyitott kéz technikája, hogy ha kinyitják a kezüket, akkor azt mondta Isten, hogy én többet tudok adni nektek. Ha hagyjátok, hogy úgy, ahogy a homok úgy kifolyjon a kezetek közül az a sok minden, amit én adok, átfolyjon rajtatok, én még többet tudok adni, de hogyha bezárod a kezed, akkor nem tudok többet adni. És hogy ez a fajta bőségmentalitás, ez a posztkommunista generációban, aminek én is tagja vagyok, ez ismeretlen itt Székelyföldön, hogy mi folyamatosan bezárjuk a kezünket, hogy markolunk, és hogy kapjunk, és hogy nagyon nehéz kiengedni a kezünk közül dolgokat. Nagyon nehéz, és Rick pont ezt tanulta akkor, hogy hogyan hozzon magának létre egy versenytársat. Ez egy ilyen fejjel lefele fordított logika, amúgy az evangéliumban egyfolytában megjelenik. Aki meg akarja menteni az életét, aznak meg kell halnia. Aki első akar lenni, annak utolsónak kell lenni. Tehát ez a fejjel lefele fordított logika folyamatosan ott van Jézus körül. Egyszerűen nem lehetett megfogni Jézust, hanem mindig valamit csavart rajta, és az volt az érzésed, hogy akkor nem értem ezt. Akkor mi is itt a lényeg pontosan? Te ezt amúgy tapasztaltad, ezt a fejjel lefele fordított logikát? Én ugye az egész könyvnek az alapelvéből, hogy én is mindig abból indultam ki, hogy legyek vezető, és azt próbáljam keresztény módon csinálni. Tehát én is így gondolkoztam, meg szerintem nagyon sokan így gondolják ezt. És szerintem ami a legdöbbenetesebb az egészben, hogy ez meg van fordítva, és talán ez lenne a legfontosabb, ha mindenki érteni, aki ezzel találkozik, hogy ők azt mondják, hogy legyél keresztény, és akkor úgy vezess, mint egy keresztény.
ez minden szempontból egy gyökeresen mást jelent. Tehát itt úgy szoktam mondani, hogy az egyik esetben a velő az a vezetés, és a forma az a kereszténység, de ők meg azt mondják, hogy a velő a kereszténység legyen, és a forma legyen a vezetés. És nem tudom eleget hangsúlyozni, hogy ha ezt így valaki, egy hallgató, vagy akár majd a konferencián ezt így jól végig gondolja, hogy teljesen máshol visz a két út. Igen. Tehát, hogy ez a kereszténység nem egy fűszer. Igen, most már szemléltet egyszer hogy nem egy ízesítés. Nem egy ízesítése is, hanem az a hús. Igen. Az a hús, és ez az, amit a legfontosabb ebbe megérteni, és tényleg így mondtad ezt a 90%-ot a profit, tehát így nem mindig ezt kéri Isten, hogy valamikor azt mondja, hogy fejlesz belőle, vagy akár költs magadra, vagy bármi. És például a lengyelországi konferenciákon ott például hallottam a legjobb, számomra legjobban tetsző megközelítést a profithoz, mert ne csináljunk úgy, hogy nem vállalkozásokról beszélünk. Egy vállalkozás az profitorientált, de hogy ők azt mondják, hogy a profitra gondoljunk úgy, mint a levegőre. Tehát, hogy itt érdemes is venni egy nagy levegőt, mikor az ember ezt így átgondolja, hogy veszel egy nagy levegőt, és mondod, hogy levegő nélkül nem lehet élni. Egy vállalkozás nem tud élni profit nélkül. De azért fölkelni reggel, hogy levegőt vegyünk, az mondjuk úgy, hogy sekélyes élet. Ugyanígy igaz ez a profitra is, hogy egy vállalat csak azért, hogy profitot termeljen, meg lehet csinálni, működik. De nem ad örömet, szerintem. Ha egy vállalat olyan dolgokat csinál, amiben hisz, ami jó, amit élvez, és ezt a piacon tudja értékesíteni, akkor ezt még a kis úrikatya, én nagyon szerettem őt, meg szeretem most is, neki volt egy nagy mondás, hogy a profit az a jövő költsége. És ez egy zseniális mondás volt az úriktól, mert hogy tényleg arra szolgáljon a profit, hogy azt a jó dolgot, amit csinálok, azt következő is meg tudjam csinálni. És és nekem ez a fordított logikából ez jön, hogy nem a profitért dolgozunk, hanem a profit az egy forrás, amiért a többi dolgot csináljuk. Ez megint egy fordított logika, hogy nem a termék van a profitért, hanem profit a termékért. A podcasten víziója az volt az elmúlt közel 2 évben, hogy az alapelveket körbejárjam, és mindenféle érdekes emberrel tudjak leülni, és mélyebben megérteni azokat a bölcsességeket, amelyeken a világ alapszik. Rengeteg izgalmas beszélgetésben volt részem az elmúlt időszakban. Közel 40 epizódot forgattunk le. Ezeknek a költségei körülbelül olyan 100 euró per forgatás. Én úgy gondolom, hogy bármi, ami értékes, az önfenntartható kell tudjon lenni. És elérkezett az idő ahhoz, hogy támogatókat vonjak be, és hogyha neked is értékes ez a podcast, akkor segíts, hogy együtt tudjuk fenntartani. Az én vállalásom az, hogy újabb és újabb izgalmas epizódot fogok készíteni. Kérlek segíts, hogyha tetszik ez az epizód, hogy ezt együtt tudjuk folytatni. Minden egyes epizód leírásában megtalálod a Patreon linket, a Patreonon keresztül pedig támogatni tudsz majd ebben. És ez a sekélyes dolog, amit mondtál, ez szerintem ez a kulcs, hogyha valaki felkel azért, hogy levegőt vegyen, az egy értelmetlen, céltalan élet. És ez kiégető, ez keserűvé teszi az embert. Így. És itt jön be az, amit látok, hogy a vezetés elméleti szakirodalomban egyre inkább látok ilyen spirituális útvonalakat, hogy feljönnek mindenféle tanok, mindenféle gondolatok, és ilyen szempontból meg is fertőzik úgymond a piacot, hogy mindenki jelentkezik valamivel, hogy mitől lesz valaki boldog, mitől lesz valaki szabad. És első ránézésre mondhatná valaki, hogy ez a fajta keresztény szemlélet, ez tényleg csak egy ízesítés, hogy próbál meg keresztény módon. Amúgy meg lehet próbálni amúgy zen-buddhista módon, meg lehet próbálni szientológus módon, meg lehet próbálni. És akkor erről beszélgetünk, hogy itt az igazi kopernikuszi fordulat ebben az egészben az, hogy nem, valójában az egész világlátásunk mélyen keresztény. Csak nem is tudjuk, el is felejtettük a keresztény alapjainkat. Tehát, hogy önmagában annyira már keresztény Európa,
a jogrendünk, a múltunk, a történelmünk, meg minden, hogy úgy vesszük, hogy hát ez magától értetődő, sőt nem is fontos. És eltávolodtunk ettől a keresztény magtól, ettől a keresztény identitástól. Ezt itt azért atya úgy fogalmazni, hogy a hal nem tudja, hogy vizes. Hát mi pont ilyen halak vagyunk. Pontosan körbenéz, hogy hol látsz te vizet. Nem tudjuk, hogy vizesek vagyunk, hanem mondjam úgy, hogy sekélyes keresztények vagyunk. És persze a keserűség, a céltalanság bennünk van, mert nem kapjuk az utat. És itt jön az igazi kopernikuszi fordulat, hogy valójában a munka az egy szolgálat. Igen. Lehetőséged van arra, hogy valami nagyot teremts Istennel együtt közösen, egy olyan közösséget, ami replikálja, egy másolata Isten országának, a paradicsomnak, egy olyan fallal körbevett kert, ahol tényleg jó lenni, és jó játszani benne, és élvezetes lenni. Amikor tényleg kíváncsi voltam, neked milyen volt a maga az irodának a hangulata a Lubbockbe, amikor személyesen ott voltál? Hát az egy gyönyörű épületet kell elképzelni, de hogy a jelmondatuk az rögtön, ahogy belép az ember, az ott helyre van rakva, hogy ugye Isten országát szolgálni a munkánkon, meg a vállalkozásunkon keresztül, de hogy még ez a munka, ez szolgálat, hogy valószínűleg nem csak olyanok hallgatnak minket, akiknek van egy vállalkozásuk, vagy vezetők valahol. Én nekem, ami így, még most is beleborsozok, az volt az fő üzenet, hogy nem csak vezetőknek és vállalkozóknak érdemes ezt a könyvet olvasni, legalábbis az első részét. Mert hogy ők azt mondják, hogy bármilyen munka tud szolgálat lenni, bármi. Hiszen gondoljunk bele, a munka definíció az, hogy valakiért csinálok valamit. Pont. Tehát az a munka, hogy tehát most ha eladok egy kiló kenyeret, azt valakivel csinálom. Tehát van egy emberi interakció. De hogy adom el azt a kiló kenyeret? Vagy hogy nyírom le a haját? Vagy akár egy utcaseprő, hogy söpröm fel azt az utcát az embereknek. Hogy egészen más, hogy lehet csinálni, hogyha ezt egy szolgálatként fogom föl, és furán hangzik nekem, én ettől ijedtem meg a legjobban, amikor elszaladtam előtt, hogy bármilyen munka lehet Isten dicsőítő cselekedet. Igen. És ez az, ami leesett nekem, hogy bármilyen munka lehet Isten dicsőítő cselekedet, és hogyha a munkámat egy Isten dicsőítő cselekedetként végzem, egészen máshol fogok kikötni. Mondok csak egy nagyon egyszerű példát, ez tavaly előtt karácsonykor valamit kerestem, valami illatosítót, bementem az egyik boltba, és hát egy teljesen kiégett eladó fogadott, és nagyon mufurc volt, és én is mufurcá váltam, és kijöttem inkább. És átmentem 2 bolttal arrébb, és egy nagyon kedves hölgy fogadott, és boldogan, és mondhatta, és kedves is. Hát majdnem a nyakába ugrottam a végén, és így boldog karácsonyt kívántam meg minden. És utána esett le, hogy az első hölgy belőlem azt tapasztalta, hogy na hát minden ember milyen mufurc, mondjuk ezt a szép szóval. A másik hölgy meg azt tapasztalta meg folyamatosan, hogy minden ember milyen kedves. A gyújtópont mind a 2 esetben saját maguk voltak. És hogyha az ember tényleg, én ebben mélyen hiszek, hogyha pozitív összegű játszmaként fogom fel az életet, és szolgálatként, és keresztényként, egyszerűen visszaragyognak az emberek, pont. Visszaragyognak. Tehát ez egy visszatükröződő dolog, és egy ilyen spirálba lehet kerülni, ahol folyamatosan ilyen pozitív. Persze mindenkit érnek csalódások, egy pofont kapunk egy ilyen helyzetbe. De 100 pofon, meg nem az, hogy 100 puszit is kapunk az egy pofon mellé. A másik esetben, hogyha ezt ilyen mufurcan, meg negatívan csinálják, meg nem szól, én mindig hátborzongatom, amikor látok egy ilyen üzletbe kirakva, hogy egy ilyen kutya, hogy akkor, hogy hétfő, Istenem, hagyd meghalni, kedd, és akkor a hétvégére valami történik, és akkor megint visszaessünk hétfőn. Hát ez tragédia. Ez tragédia így leélni egy életet, hogy a munkámat úgy fogom föl, hogy az egy szörnyű, egy átok, egy teher, egy minden. Egy értelmetlen. És tényleg komolyan mondom, Wendersnek van még egy WC pucoló is tudja úgy végezni a munkáját, hogy pozitívan. Mert hiszen ott embereknek segít. Örömet tud adni vele.
És én azért gondolom, hogy ezt a könyvet nem csak vezetőknek, hanem mindenkinek érdemes olvasni, aki dolgozik, és hát a munka az egy legális pénzkereseti forrás is, tehát valószínűleg mindenki dolgozik, vagy aki nem dolgozik, az börtönben van, hogyha úgy szerzett pénzt, de hogy teljesen át tudja alakítani az életet. A munkáinkon töltjük az ébren töltött időnknek, nagyobb idejét töltjük, mint a családunkkal. Ez így van. Egyáltalán, tehát lényegében úgy éljük le az életünket, ahogy dolgozunk, most ilyen nagyon lesarkítva. Jó, ez egy túlzás, de nagy rész, meghatározó. És az, hogyha én ezt egy szolgálatként, egy örömadásként, egy istendicsőítésként tudom végezni ezt a munkát, akkor jó életem lesz, hanem akkor rossz. Ahogy mondani szokták, mi is teremtők vagyunk, mind a mennyországot, mind a poklot meg tudjuk teremteni magunknak. És szerintem ez egy kulcs például a munkához való hozzáállásunk, hogy milyen életünk lesz belőle. Igen. És akkor át is térnék a második alapelvre, ami az, hogy Isten országa relacionális. Tehát az emberi kapcsolatokon múlik minden, erről röviden beszélgettünk, de elmesélnék egy rövid történetet. Eleinte nem ezt terveztem elmesélni, de most így inspiráltál. Hali mesélte el az egyik alkalommal, hogy az egyik szokása a Baden-Powell Homeson belül, hogy amikor valakinek születik egy gyermek, akkor tartanak egy ilyen baby shower, tehát egy ilyen ünnepséget, amikor összegyűlnek és falatoznak, és egy kicsit együtt vannak. És megrendelte előre, ő volt a felelős érte, megrendelte előre a péksüteményeket, úgyhogy be is hajtott a pékségbe, és kicsit olyan gyanús volt neki, hogy ott valami baj lesz ebből. A hölgy egy nagyon fiatal lányka volt a pultnál, és mondta, hogy jöttem a megrendelt péksüteményekért, és mondta, hogy péksüteményekért? Érezte Hali magával, hogy ebből baj lesz. Mondta, hogy hátra megyek, és megkérdezem, hogy mi a helyzet, és akkor hátra ment, és Hali tudta, hogy elfelejtette ez a hölgy. Tudta, és akkor kezdett panaszkodni, hogy Istenem, itt vagyunk, és mennyi mindenre készültünk, és hogy látod, hogy én szeretek mindent időbe elkészíteni, nagyon így füstölgött magába, és visszajött a hölgy, de látszott, hogy amikor beszélgetett, látszott, hogy el van teljesen havazva, mindent elfelejtett, ott leányos zavarával se tudta, hogy mit mondjon, és Hali ilyen bosszúság jött fel, hogy itt van ez a tökéletlen valaki, és most mit fog csinálni? És akkor elment megint a hölgy kicsit beszélgetni a fölöttesével, hogy mit lehetne csinálni, és ugye, hogy állti Hali, és így nézte, és panaszkodott Istennek, és megszólalt egy hang benne Isten, hogy nézd meg ezt a lányt, hogy pont olyan, mint a te lányod, nem? Nézi Hali, igen. Azt mondja, nem gyönyörű? Nézd meg, hogy milyen szép, hogy próbálja megoldani ezt a problémát, hogy hát Istenem elfelejtette, kezdett ott panaszkodni, de nézd meg, hogy milyen szépen próbálja, hogy hely próbál állni, és hogy milyen bátor, hogy próbálj meg valamit kihozni ebből a helyzetből. Na és akkor Hali gondolkozott, hogy jó, hát akkor menjünk, és nézzük meg, mit lehet itt összeszedni, és ott a pultról onnan, azért voltak péksütemények, de hogy akkor egy kicsi szőlőt onnan, egy kicsi sajtot, egy kicsi más péksüteményt, és a végül is aztán össze tudtak rakni egy C-megoldást, és közben bátorította a másik szemét, Hali, ezt a hölgyet, és a végén pedig megköszönte neki, hogy ilyen bátran viselkedett annak ellenére, hogy elfelejtődött, és ez lett a történet vége, tehát, hogy Hali eljött, és valójában minden másképp alakul, de jól lett, de a végeredmény mégis azért tökéletesen más. Az egyik történet szerint, hogyha Hali a haragját követte volna, akkor panaszlevelet ír, cirkuszol, úgyse oldódik meg magától a probléma, keserűen elválik minden, az is lehet, hogy kirúgják a hölgyet, amiatt, mert most lejük fel, a 2 hete dolgozik ott, és elfelejtett valamit. A másik történetben lehet, hogy egy életen keresztül cipeli magával vagy viszi magával ezt a történetet. Lehet, hogy az unokáinak is el fogja mesélni majd, hogy hogy járt, és hogy hogyan dolgozott a háttérben Isten. Ilyen történetekkel tele van a Baden-Powell Homes. Ezért is szeretem a történeteket, mert az elmélet önmagában bizonyos szempontból száraz, és már a könyökén jön ki az elmélet az embereknek. De lehet, elmesélem a másodikat is a relacionális történetekről, kíváncsi vagyok a véleményedre. Halinak is Ricknek nem lehet egy gyereke. És úgy döntöttek, hogy örökbe fogadnak, úgyhogy örökbe is fogadtak egy testvérpárt, egy lányt és egy fiút, és később aztán a tínédzser korában drog problémái kezdtek lenni a fiúnak. Úgy sejtették Haliék, hogy valami baj van, de az egyik alkalommal nem lehetett kibújni előle, mert az egyik beszállító félrehúzta őket, és azt mondta, hogy te figyeljetek, itt
Fiatokat megkapták az árokba tegnap, tehát most már mindenki tud róla, és valamit kéne kezdeni ezzel a problémával, mert mindenki pusmog körülöttetek. És azt mondta Hali, hogy legszívesebben elásta volna magát. Annyira szégyelte magát, hogy rendesen nem is tudta, mit fog csinálni. És másnap reggel azt mondta, ez volt a leghosszabb út, amit valaha autóban az munkahelyig eltöltött, és az volt az érzése, hogy folyamatosan egy hang mondta benne, hogy meg fognak szégyeníteni, fel fognak mondani. Csődbe fog menni a céged, amikor megtudják, hogy te mennyire egy alkalmatlan egy személy vagy. Úgyhogy elérkezett a reggeli ima ideje, reggelente van egy ilyen rövid közös ima, és a végén pedig kérte, hogy imádkozzanak érte is, és akkor elmondta, hogy miért. Azért, mert kiderült, nagyon szégyeli magát, és nem tudja, hogy mit csináljon. És hogy egyszerűen csak imádkozzanak érte, és segítséget kér. És azt mondta, hogy addig olyan volt a munkatársaival, mint hogyha lett volna egy ilyen üvegfal. Mint hogyha ő, mint a vezető lett volna egyik oldalon, és a munkatársak a többi oldalon. És azt mondta, hogy ez az alkalom teljesen leontotta ezt a falat. Tehát attól kezdve megszűnt ez a külön lét, és a megdöbbentőbb utána az volt, hogy az egyik munkatársuk, Kell, akiről még fogok majd mesélni, megjelent, ő egy ilyen 20 éves valaki volt, szoftverfejlesztő, és elmondta, hogy eddig titkolta, de neki is drog problémái voltak. És félt attól, hogy ha kiderül, akkor ki fogják rúgni őt. Megbélyegzik. De hogy szívesen segítene akkor pár tanácssal, hogy hogyan kell egy drog problémával küzdő fiatallal beszélni meg, és adott pár jó tanácsot, és valahogy túlvészelték ezt az időszakot. Végtelen lenne a történet, amit tudnék, még vagy 5-6 történet eszembe jutott, miközben ezt meséltem. De hogy Isten országa relacionális, a kapcsolatok az, amelyek fontosak. Fontos az, hogy egymást ismerjük, időt töltsünk egymással, hogy profitért ne áldozzunk fel kapcsolatot, hanem vigyázzunk egymásra, mert igazából a végtelenség ott van mindenkiben. Ezzel a méltósággal, ezzel az önbecsüléssel és a másoknak a megbecsülésével kell a bizniszvilágot rendezzük magunk körül, ne pedig a profit köré rendezzük. De ez az egyik bölcsesség, amit így kaptam. Kérdezted, hogy milyen a cég, meg milyen az épület, és így nehéz volt rá válaszolni, hogy most erre valami különlegeset, de itt most megérkezett a válasz, hogy azért jó, hogy elment, mert azt kell látni, hogy ők hol vannak, onnan lehet megérteni, hogy ez az egész táj milyen. Tehát ez a texasi síkság, ezt a hortobágy szor 1000. Tehát, hogy tehát a feleségem mondta, hogy ő rosszul van ezen a vidéken. Úgy képzeljék el mindenki, hogy egy tökéletesen sík terület több 100 kilométeren keresztül, de teljesen sík, egy fa nincsen. Gyapott földek vannak. Teljesen sík. Amerikában azzal szoktak viccelődni, hogy ez a világnak az a pontja, ahol Istennek elfogytak az ötletei teremtéskor. Tényleg, tehát egészen döbbenetes a hely. És annak a közepén van ez az oázis, ez a Lubok, és ők a Lubokon belül is csináltak egy oázis, konkrétan csináltak egy oázis, mert egy ilyen csobogós, zöldkertes területet is létrehoztak. Ott egy picit azóta is bánta lelkismert, hogy körbemutatták, hogy megnéztük, és így ma ránk néznek, hogy aha, hozzá vagytok szokva, hogy minden zöld. Higgyétek el, nekünk ez baromi fontos, és marha ciki volt az egész, hogy mutatták, én meg így nem tudtam annyira lelkesedni érte, hiszen nekik ez nagyon fontos volt, mert hogy az tényleg egy oázis. És hogy hol kapcsolódik ahhoz, amit te mondtál, azt mondták, figyeljetek, nézzetek körül, itt nincs semmi. Tényleg nincs semmi. Itt 3 dolog van. Isten, a többiek és a munka. Pont. És valahol azért tudják, hogy egy olyan kiüresedett világban élnek valahol, hogy ők elképesztően meg tudják élni a Isten kapcsolatot, a munkának a szentségét, illetve az, hogy egymásra számíthatnak. Elvittek minket egy ilyen múzeumba, hogy települt be az a vidék. Hát ott olyan házak voltak, hogy lőrések voltak rajtam, mert amikor jöttek az indiánok vagy a rablók, akkor mindenki fölvonult a tető, és lövöldöztek a tetőről. Tehát egy brutálisan vadvidék, és csak egymásra és Istenre számíthattak az emberek, meg a munkaerejükre.
És innen érthető meg, hogy ez az egész gondolat, ez az egész könyv, ez miért ott született. De ez nem azért, hogy csak ott működik, csak ők egy olyan üres világban érkeztek, ahol rájöttek, hogy mi a lényeg. És ez fontos is, hogy ne romantizáljuk túl azt a helyet, mármint, hogy így a kívülről jött profétát mindig úgy felemeljük, hogy biztos ő tudja a tutit meg, hogy könnyű nekik ott labökbe, mert mitől könnyű? Pontosan Nagyon kőkemény életet élnek, és ha ott működik, akkor ez a bizonyíték, hogy itt nálunk is működhet. Hát ha ide eljönnének ide, ahol most vagyunk itt Erdélybe, hát ők szerintem sírva fakadnának. Tehát, hogy ennyi zöldet életükben nem láttak még, ami itt van. És ez nagyon érdekes, ez ugye, hogy ez most jutott eszembe, hogy ebbe az ürességben csak ez a 3 számít. Tehát ha az ürességben csak ez a 3, akkor a gazdagságban is csak ez a 3 számít. Tehát, hogy a kereszténység ez egy emberekkel való kapcsolaton keresztül működő vallás. Nagyon tisztem a remetéket, de hogy azért alapvetően egy szerzetes közösség is, vagy csak akkor derül ki, hogy keresztény vagyok, hogy a másikkal bánnak, vagy hogy bánunk. Tehát, hogy ugye a főparancsot, ha nézzük, ugye szeresd Uradat Istenet minden teljes erődből, teljes szívedből, és ott a másik, hogy szeresd fele barátodat, mint önmagadat. Tehát ez a hármasság, ez a szolgálat, a másik, az Isten, bocsánat, fordítva kellett volna mondanom a sorrendet, Isten, a másik, a szolgálat, ez nagyon megjelenik, és hátborzongató módon az üzleti világban, ahol az ember a legkevésbé várná. De különben ezt azért nagyon elfelejtettük, például én sokat jártam a Közel-Keleten, itt én is eledöbbentem, hogy például egy bazárban az hasonló dolgokat árusító árusok, nekem az lett volna logikus, hogy a bazár különböző távoli pontjait foglalják el, de nem. Az összes mindig egymás mellé tehát, mint olyan rézüsgyártó. Az összes rézüsös együtt van, az összes cipész együtt van, de mert hogy egymáshoz vonzzák be a vevőket. Így is úgy is van egy piaci erő, cipőt akar venni. Tudják az emberek, hogy hova kell menni. De akkor tudják, és akkor és tényleg nagyon furcsa, hogy még a versenytársak is egy ilyen furcsa szinergiára tudnak lépni ebbe a világba, de ott is ez a kapcsolat, ez a közösség, ez az, ami fenntartja a bizniszeket. És lehet, hogy még azokat a kis vállalkozásokat, akik egy kicsit ügyetlenebb, azokat is víz fölött tudja ezt tartani. Tehát, hogy nagyon-nagyon fontos ez, hogy a kereszténység az egy kapcsolatokon keresztül működő vallás. Hát most, ha se Isten, se ember, akkor kit szeretek? Szeretet az egy kapcsolatot feltételez. Igen. Akkor csak magamat tudom. Tehát például az egyik praktikus hozadéka ennek, hogy Isten országa a relacionális az, hogy mi is a cégen belül bevezettük a one-on-one-okat. Igyekszünk one-on-one-ozni, beszélgetni egymással. Voltak jobb időszakok is, amikor hetente tényleg tudtuk tartani. Voltak időszakok, amikor kevésbé, de a lényeg az, hogy attól még nem változik, egymást kell ismerjük, és időt kell töltsünk egymással, mert ha nem töltünk időt egymással, és akkor itt jön Ricknek a folyamatosan megismételt mondata, hogy időt kell tölts a királlyal, hogyha egy királyságban akarsz részt venni. Szóval a kapcsolat nem csak ember és ember között, hanem konkrétan időt kell tölts Istennel. És a másik paradigmaváltás nekem, tehát én katolikusként voltam nevelve, de az a fajta mentalitás, hogy megkérdezzem Istent, és Isten válaszoljon is nekem. Tehát ne csak egy ilyen egyirányú kommunikáció, hogy felsóhajtok mindig a levegőbe, és semmi nem jön vissza, hanem csak a kötött imák és az egyirányú kommunikáció. Én így nevelkedtem. Ez teljesen új dolog volt, hogy Isten válaszol, sőt, Isten ért a cégemhez. Érti, hogy hogyan működik egy informatika cég Székelyudvarhelyen. Érti, hogy hogyan működik, érti a problémáimat, pontosan tudja a könyvelésemet, érti, hogy most éppen csőd fele megyek, és a figyelmemet mégis abba az irányba irányítja, hogy menj és keres hasonló cégeket, mint amilyen a te céged. Pontosan látja, hogy 3 hónapon van hátra. És tényleg az elmúlt időszakban volt 2 olyan alkalom, amikor eszméletlen stressz volt rajtam, és az utolsó pillanatban, amikor a cérna szakadt, azt mondtam, hogy jó van, Istenem, én ezt átadom neked. És mind a 2 alkalommal, ezt nem tudom másképp mondani, ez egy csoda. Mind a 2 alkalommal 24 órán belül fordult a történet. Amikor ezt kimondtam, és bedobtam a török között, 24 órán belül fordult. Ezt mással nem tudom magyarázni, mint az, hogy
van valami értelmes ebbe az egészbe. Ez nem csak egy kitaláció, hanem valami egy történetnek a része vagyok. És ezt hallom Ricktől is, és újabb és újabb történeteket mesélnek el. És amúgy ezek a pontok voltak, ezek a krízispontok, amikor a leginkább tanultam és fejlődtem, úgyhogy ennek is megvolt az értelme. Nem tudom, hogy még ezzel kapcsolatban mondanál valamit, hogy a harmadik alapelvre. Igen, mert hogy talán a jól értéshez, hogy mi az, hogy kereszt, meg munka, meg megszentelt, hogy nekem az még egy nagyon helyre tette, hogy az is, főleg gyerekként, hogy az volt a fejemben, de szerintem sokaknak ez van fejében, hogy akkor van ez a földi élet, meg van a mennyország, ugye? Tehát, hogy itt jó kell csinálni, pontokat kell gyűjteni, és akkor átmegyünk. Ha jó, elég pontot gyűjtöttünk, akkor bejutunk a mennyországba. De hogy totál nem erről van szó alapvetően, és ez a könyv ez nagyon kikristályosítja azt, mert hogy Jézus mindig az Isten országáról. Innen a neve, csak hogy ezt nem magyaráztuk, hogy miért Kingdom at Work, mert hogy azt mondják, hogy Jézus mindig a királyságról beszélt, tehát az ő királyságát, Isten királyságáról beszélt, és ez kettősen beszélt. Valóban beszélt egyrészt, hogy ez egy ilyen halál utáni örökkévalóság, de hogy ők arról is beszélt, hogy sokszor a földi valóságban létrejövő királyságról beszélt. És hogy ez egy nagyon fontos üzenet volt számomra, hogy keresztény emberként nekem azon kell dolgoznom, hogy Isten királyságát itt a földön is segítsem, létrehozzam. És arra például a munka egy iszonyatos jó eszköz, mert hogyha például az a hölgy, akiről beszéltem, aki kedves volt ott a boltba, ő Isten országát építette, bocsánatot kérek. Hiszen emberek között olyan interakciókat hozott létre, ami által ők jobban közelebb kerültek Istenhez. Hát, hogyha mindenki azt csinálná, amit Jézus mondott, akkor itt lenne a mennyország a földön. Hát ha ugyanúgy, tehát Isten, nagyon jó Isten kapcsolatunk lenne, és úgy tudnánk szeretni az embersemmi munkát, akkor megérkeztünk. Nem itt tartunk, de hogy ez egy nagyon fontos gondolat, hogy úgy éld az életedet, úgy mérlegeld a cselekedeteidet, hogy azzal Isten országát építed-e. Hogy mész az autóval, és valaki bénázik előtted, és rádudálsz, azzal építed Isten országát, vagy azzal építed Isten országát, hogy valaki ott bénázik, és inkább elengeded, és menjen Isten hírébe. Apróságokon múlik. Minden, és ez nagyon tetszik bennük, hogy minden gondolatukat ez foglalja le, hogy ez a cselekedetem, ez Isten országát építi, vagy rombolja Isten országát. Nem akarok teológiába belemenni, mert nem vagyok az én szubjektív fogalmam szerint valahol a bűn is itt keresendő, hogy ami rombolja Isten országát, a számomra az bűnös, távolít Istentől, ami meg közelebb vitt hozzá, az meg egy dicsőség. Igen, a bűnnek a definíciója az, hogy a céltévesztés. Tehát amikor eltévesztjük a célt, és tényleg ilyen szempontból azt jelenti, van cél. És ez egy nagyon fontos dolog, mert ha az ember rájön arra, hogy egy értelmes világban élünk, amit meg lehet ismerni, és van célja, ez teljesen más. Tehát, hogy abban a pillanatban már úgy kelek fel, hogy rendben, akkor mi az én elhívásom? Kicsit kerüljek közelebb hozzá, mert ha kicsit tévesztek célt, kevesebb szenvedésben lesz részem is a környezetemnek. Ha nagyon célt tévesztek, akkor nagyobban. És ez a másik, hogy mondtad, hogy mennyországot és poklot lehet teremteni, ez tökéletesen igaz. Viszont amit még hozzátennék az, hogy nincs felső határa egyiknek sem, vagy nincs határa egyiknek sem. A pokolnak nincs olyan, tehát mindig lehet valamit elrontani, akármilyen pokoli helyzetben vagy, még valamit tudsz egyet csavarni rajta, hogy még pokolibbal legyél. És a másik az, hogy a mennyországnak sincs felső határa. Tehát akármilyen jó legyen a helyzet, mindig jöhet egy kreatív ötlet valakivel szinergikusan, hogy tegyük még jobbá. És ez amikor ráír az ízére erre az ember, hogy itt gyakorlatilag a végtelen szépséggel, gazdagsággal, igazságossággal és jósággal van dolgunk, és az embernek lehetősége van ezekkel kollaboratívan alkotni, akkor mi egyébnek van értelme az életünkben, mint az, hogy ahol éppen vagyunk, abban a környezetben, abban a kontextusban tegyük jobbá a környezetünket. Tegyük jobbá minden szempontból, ami jobb nekem is, a feleségemnek is, a családomnak, a tágabb munkakörnyezetemnek, a társadalmuknak, minden. És ez Isten országa, amikor minden szinten mindenki nyer. Egy tökéletes harmónia, olyan, mint egy zenemű. És
és ez nem nagyon lehet, tehát persze beszélek róla, de hogy történetek kellenek ide, mert a történetek azok, amelyek úgy inspirálnak minket. Hogyha gondoltam, elmesélek még egy történetet. A következő alapelv, amit behoznék, az, hogy az autoritás mindig fentről lefele terjed. És és az engedelmességgel kell válaszolni az autoritásra. Most még egy konkrétabb ennél, az atya mindig az, aki elhívja a fiút, hogy váltsa meg a világot. És a fiú az, aki engedelmeskedni fog. Ha az a fiú, amelyiket elhívják, engedelmeskedni fog. Egy kicsit olyan, mint egy képlet, de egy gyönyörű története van ugyancsak Ricknek és Kellnek. Ugyanis Rick az egyik nap, amikor imádkozott, este fele azt kapta az imában, hogy adja át a cége vezetését Kellnek. Ez egy megdöbbentő dolog. Rick, amit épített a 25 éven keresztül, akkor volt a váltás, az jött fel benne, hogy Kell az, aki a drog problémával küzdő fiú volt, hogy legyen ő az elnöke a Baden-Holmesnak. És felhívta telefonon Kellt, és elmondta neki, hogy Isten azt hozta fel bennem, hogy adjam át a vezetését neked. Hát kell köpni, nyelni nem tudott, ott egy repülőtéren volt, azt hitte nem hallja jól, meg minden, hogy micsoda, hogy én legyek a Baden-Holmesnak az elnöke, és mondta, hogy Rick, hogy igen, és annyira biztos vagyok ebben, hogy én már a vezetőséggel megbeszéltem, mindenki egyetértett, ez el van döntve, ha vállalod, akkor ez meg fog történni. Hát megnéztem volna egy ilyen kicsi kamerával, hogy mit csinált akkor Kell pontosan, de mondta Hali viszont utólag nekem az egyik konferencián, hogy amikor letette a telefont Rick, akkor könnyes volt a szeme, és azt mondta, most rúgtam ki magam a saját cégemből. És hogy fogalma se volt, hogy ezt miért mondta Isten. Ott volt az engedelmesség, de megtette. Ő, mint az autoritás, átadta az autoritást Kellnek. És másnap reggel, hajnalban, amikor kávézott, akkor szokott imádkozni, és ez egy ilyen kicsi csendes ideje Istennel, és akkor mondta el Isten neki, hogy azért akarta, hogy átadja, mert neki más szán. Nyilván megint az alapelv, hogy nyissa ki a tenyerét, mert sokkal többet ad, hogyha engedi átfolyni ezt a hatalmat a kezén, amit valószínűleg rejtetten szorongatott, akkor más tud adni neki. És így jött az ötlete a Kingdom at Worknek. Akkor reggel diktálta le neki Isten, hogy mi a célja és a víziója ennek a Kingdom at Worknek. Hogy valójában ez lelkesítette őt, és külön a szívén volt Ricknek az, hogy Európába is eljöjjenek amúgy. Tehát a Kingdom at Work elindult, és 1-2 évig szervezték lábokon belül, de utána aztán azt szerette volna, hogy Európa valamiért rejtélyes módon jöjjön el ide Európában is. És ez a fajta megint fejjel lefele fordított világ, amikor így átadja valaki a hatalmát. Hát hányszor hallunk ilyesmit? Szinte soha. Én alig hallottam ilyen történetet, hogy valaki önként átadta a hatalmat, nem pedig fegyverrel kellett elvenni, vagy valamilyen erőszakos módszerrel. De hogy mégis Rick megtette. És ezt látom, hogy ez annyi mindenre volt egyszerre válasz számomra, mi ez a történet. Annyit gondolkoztam rajta, mert tényleg az van, hogy ki az, aki manapság el van hívva az atya által? Ki az, aki egy autoritás által valamire fel van szólítva? Pont ez a problémája a generációnak, hogy nincsen elhívásunk, hanem tengünk-lengünk a világban. És nincs kinek engedelmeskedjünk, mert mi őszintén azt szeretnénk, legalábbis az Y generáció, én azt látom, de ugyanúgy az Z is, és mindegyik. Ez egy univerzális alapelv, hogy valamiért oda akarjuk adni az életünket. Ha senki nem hív minket, akkor a semmiért fogjuk odaadni. Pont ahogy mondta József Attila, hogyha senki nem veszi meg, akkor nem kell senkinek, akkor az ördög veszi meg. És valamiért oda akarjuk adni az életünket. És akkor kell jöjjön egy autoritás, amelyik elhív minket, és akkor mi engedelmeskedni fogunk. És a másik oldalról persze a képletnek ott van, hogy mi cégvezetőként méltóak vagyunk-e arra az autoritásra, hogy elhívjuk az alkalmazottainkat. Tehát, hogy ez oda visszajár, hogy mi méltóvá kell váljunk ahhoz, hogy el tudjuk hívni. És akkor viszont engedelmeskedni fognak az alkalmazottak önként. Nem az, hogy erővel kell valamilyen szempontból rá kényszerítsd az alkalmazottakat, hogy engedelmeskedjenek. Ez egy csodálatos történet. Igen, és erről nekem meg az jut, ugye az a példabeszéd jut eszembe, amikor ugye hogy a szőlőbe hívják a munkásokat dolgozni reggel, délben, este, most egy kicsit leegyszerűsítve, és hogy azért azt adja meg ez az egész, mert ugye a történetben ugye arra szoktuk kiegyezni, hogy miért ugyanazt a bért kapta mindenki.
De az itt két fontos dolog. Ott azért, hogy a gazda egy kicsit felhúzza a szemöldökét, hogy most olyan rossz volt velem itt dolgozni a szőlőben. Ugye ezt mondja a tékozló főnök. De hát te itt voltál velem. Hogy ebbe a Isten szőlőjében jó dolgozni. És ez egy elképesztő. És meg ez a példabeszéd még azt a kontrasztot is megadja, hogyha valaki figyelmesen olvassa, hogy amikor délbe kimennek az emberekért, hogy jöjjenek dolgozni, azt írja róluk, hogy ott tengtek, lengtek, kószáltak. És én azért azt gondolom, hogy ez egy belső döntés. Ha én elhatározom, hogy én Isten szőlőjébe akarok dolgozni, Isten országát akarom építeni, bármilyen munkával ezt meg tudom tenni. Onnantól, hogyha ezt az elhatározást meghoztam, onnantól mindennek lesz hirtelen értelme. És van egy ilyen zsidó mondás, az nekem nagyon tetszik, hogy nem kell Mózesnek lenned, nem kell mindenkinek Mózesnek lenni. Ez is egy olyan furcsa, hogy mindenki Mózes akar lenni. Nem kell Mózesnek lenned. Bárki lehetsz, legyél az, amire Isten hívott. És itt ez az autoritásnak az elfogadása. Hogyha engem, például a saját életemben nekem apám mindig azt mondta, hogy az az ember, aki épít egy céget. Én mindig ezzel küzdöttem, akartam céget építeni, tudtam is volna, de valahogy nem. Én engem Isten egy ilyen trénernek, tanítónak hívott, nem cégépítőnek hívott. És amikor ez pár éve volt, hogy ezt így Isten nekem is így mondta, hogy te figyelj, te ne cégépítő akar lenni, te ebbe vagy jó, te csináld ezt a tanítást, csináld, menj a tanítás felé. Teljesen felszabadultam onnantól kezdve, mert abban, amiben talentumot kaptam, abban primán tudok dolgozni, amiben meg kevesebb talentum, ott meg nem erőltettem. Tehát van az másik mondás, hogy hiába, hogy is van, hogyha ha Isten nem építi a házat, hiába fáradoznak az építők. Tehát, hogy ezt is, el kell tudnunk fogadni, hogy Isten milyen helyet szán nekünk a világba. Az, hogy én egy, nem is tudom, mondjunk, vagy nem akarok semmilyen szakmát megbántani, de mondjuk portás vagyok, vagy vezérigazgató, maradjunk. A portásságot is lehet annyi örömöt kivenni belőle, mint a vezérigazgatóságból. Hiszen én vagyok a cég kapuja, velem találkoznak először, tudok segíteni embereknek, hogy akkor merre kell menni. Rengeteg információ koncentrálódik. Rengeteg információ. Tehát, hogy mit hozok ki egy adott területből, az rajtam és a Jóistenem múlik, hogy hallgatok rá. És ez talán itt kapcsolódik ez az autoritás engedelmesség, hogy el tudom fogadni, hogy igen, én nekem ehhez kaptam talentumot, lehet, hogy a világ azt mondja, hogy te csak egy portás vagy. De ez teljesen lényegtelen. Azt számít, hogy az Isten mit mond. Azt mondja, figyelj, te itt egy tök fontos ember vagy, itt embereken segítesz, információid vannak, te tudsz lenni a cég arca. Akkor az már Isten szőlőjébe dolgozom. Tehát, hogy ezért is érdemes ezt jól átgondolni, és tényleg javaslom a könyvet nem csak vezetőknek, meg vállalkozóknak, hanem mindenkinek, mert a saját munkához való viszonyát, ha elolvassa az első 5 fejezetet, sőt, Szabolccsal már beruháztunk, és az első 5 fejezetet a Süveges Gergő felolvasta, és megvan hangos könyvben. YouTube-on megtalálható, majd talán ezt is betesszük a dologba, persze. akkor legalább azt hallgassa meg mindenki, aki ezt hallgatja, mert szenzációs, hogy jól leírják ezt az egész gondolatsort a Bitenbukék. Az utolsó alapelv, amivel zárjuk is ezt az epizódot, ez az alázatról szól, és hogy az alázat hozzátartozik Isten országának az építéséhez. A nem alázatos ember nem tudja építeni Isten országát, és nyilván ez úgy önmagában jó, de hogy ez gyakorlatban hogy jelenik meg, emlékszem, amikor Rick mondta, hogy elkezdtek imádkozni Halival azért, hogy Isten törje meg a szívét az emberekért. Mert egyszerűen nem azt gyakorolta eddig Rick az egész életében, hogy hogyan szolgálja az embereket, hogy hogyan, inkább ezt az autoritár vezetőt képzeld el, aki, emlékszem, hogy Amanda mondta, hogy az a mean, az igazi, most nem is tudom, az a leggonosz, nem is gonosz, hanem az a kicsit kegyetlen, kicsit durva vezető stílusa volt. Az egy ilyen világ, ahol ők élnek. Az egy ilyen világ, kb. Így képzelem el ezt a világot, és ennek ellenére Ricket, amikor találkoztam, hát egy minden
5 percben elérzékenyedő személlyel beszélget. Nagyon femininnek tűn nekem, de láttam, hogy azért mégsem lehet ez a valóság. Tehát egy ilyen feminin alkat nem tud egy ilyen céget létrehozni. Tehát, hogy kerestem a rejtét, hogy mi a rejtély mögötte, és igazából ott volt végig a szemem előtt, és végig elmondta, hogy csak nem jött, hogy elhiggyem, de tényleg azt mondta, hogy elkezdtünk imádkozni Halival azért, hogy Isten törje meg a szívem az emberekért. És azt mondta, hogy nem tudjátok, hogyha így imádkoztok, mit fogtok kapni. Tehát ami jött utána, az egy mély zuhanás volt Ricknek, az egóját letörte Isten, és ezt az embert hozta ki belőle, aki érzékeny lett, aki valójában az élete utolsó részét, mert amúgy rákban elhunyt egy pár éve Rick, az élete utolsó pár évét folyamatos bocsánatkéréssel töltötte. Tehát felkereste azokat az embereket, Isten felhozta az emlékezetébe azokat az embereket, akiket megbántott, és hogy menjen és kérjen tőlük bocsánatot. Valószínűleg azért, hogy azok a személyek is meg tudjanak bocsájtani neki, hogy ne a haragot hordozzák magukba. És olyan valószínűtlen helyzeteket hozott Ricknek, elmesélte, hogy egyszer egy teljesen váratlanul Isten azt mondta neki, hogy az egyik boltba álljon meg. Egy ilyen kicsi-kicsi bolt volt, ahol egy pár méter volt, éppen egy ilyen folyosónyi helyiségbe volt rendezve. Bement, és pont találkozott azzal a személlyel, akitől bocsánatot kellett, mondta, hogy ez ilyen nincs. Tehát ez Isten szervezte meg, hogy találkozzanak. De olyan valószínűtlen volt, hogy gyakorlatilag egymás mellett kellett elmenjenek. Tehát a másik személy próbált úgy tenni, mintha nem látta volna Ricket, de ott már nem volt mit tenni, és Rick bocsánatot kért tőle ott az üzletbe a kellés közepén. A másik köpnény elé nem tudott. Elég kellemetlen szituációnak érezte az egészet, de utána egy felszabadulást érzett Rick. És ehhez hasonló, ahogy ő elmondta, a köveket a zsebéből kivette, amik úgy lefele húzták, úgyhogy az élete utolsó pár hetében tényleg rendet rakott maga körül, és ez folyamatos volt pár éven keresztül, de hogy az utolsó pillanatig is ezzel foglalkozott, hogy a hagyaték, amit maga mögött hagyjon, az rendben legyen. És az alázatos vezetőt ismerhettem meg Rickben, aki amikor a konferencián megismertem, ott állt az ajtóba, és fogadott mindenkit, és portás volt. És mosolygott, és úgy utólag realizáltam, hogy valójában tényleg portás volt. Mindenkit várt, mindenkinek elmondta, hogy vagy, és aki nem ismerte Ricket, meg nem mondta volna róla, hogy ő egy több $100 millió érő cégnek a vezetője. Hogy ő itt mindennek az ura bizonyos szempontból, és egy alázatos, kedves, figyelmes, de amikor elkezdtem beszélgetni vele, többször beszéltem külön telefonon is, abszolút azt éreztem, hogy felcsillan benne az emberi erő és az a karakter, ami együtt jár ezzel a kedvességgel. Ez egy tanult kedvesség nála, és önmagát fogta vissza, pontosabban Isten figyelmeztette arra, hogy ha fejlődni akar, akkor ő magát vissza kell fogja. Nem tarolhat le mindenkit. És ugyanígy lehet, hogy Isten pont arra hív más, hogy erősödjön meg viszont, tehát, hogy túl gyengék vagyunk, és legyünk erősebbek, és nincs recept, ez amit folyamatosan mondanak a a Kingdom at Work-nál, hogy nem azért jöttek, hogy receptet adjanak, nincs recept, hanem minden egyes történet más. Az egyik dolog viszont, ami összeköti az, hogy beszéljünk Istennek. Kérdezzük meg, hogy ő mit álmodott meg a cégünk számára. És az, amit ő Isten megálmodott, az annál jobbat nem fogunk tudni megálmodni mi. Ne próbáljunk okosabbak lenni Istennél, hanem alázatosan kezdjük el követni azt az utat, amit számunkra kiszabott Isten. Tehát, hogy kezdjük el beszélgetni oda-vissza, legyen kapcsolatunk vele, töltsünk időt, legyünk relációban, kapcsolatban Istennel. Én most így végighallgatom azt a sok történetet, valamelyik nagy részét ismertem, nem, de nekem igazából van egy dolog, ami összefűzi ezt az összes történetet, és amit érdemes Rickéktől megtanulni, akár magamnak is, hogy mindenik történetben ott van valami, a bátorság. Tehát az, hogy bátran kimerek állni az emberekkel, bátran bocsánatot merek kérni, bátran átmerem adni az irányítást. És az emberi gyengeség ugyanakkor a párja a bátorságnak. Így van, abszolút, de hogy ezek nagyon bátor emberek, különben ez lehet, hogy azért is ott, mert tényleg azon a táj, azért, akik odáig elmentek ebbe a pusztába, azok bátor emberek, de hogy ez a bátorság, ez abszolút bennünk is megszülethet. És tényleg ez nem az én történetem, de nekem az egyik kedvenc történetem erről a Istenbe vetett bátorságról, hogy van egy ilyen vicc, vagy valami ilyesmi, hogy megérkeznek a mutatványosok a faluba, és akkor kifesznek a templomtorony, meg a kocsma közé egy drótot, és megkérdezik, hogy elhiszik-e, hogy
tudnak ott menni a kötélen. Ja, elhisszük, és akkor ott mennek, át tudunk-e tolni egy talicskát? Igen, azt is elhisszük. Oké. Elhisszük, hogy át tudunk-e tolni egy embert a talicskába? Persze, azt is elhisszük. Kérünk egy jelentkezőt. És ott nem jelentkezik senki. Tehát, hogy valahol ezzel én is küzdök, tehát nem akarom egy ilyen szennek beállítani magamat. Van egy ilyen rasszmondás, egy ilyen nénike mondta, ez a Pál Feri mondta, hogy azt mondta, hogy tudja Ferikém, én hiszek én a Jóistenbe, csak nem bízok meg benne. és ez néha eszembe jut, akár magamra is, hogy vagyok én ilyen bátor, bízok-e annyira a Jóistenbe, hogy beleüljek az ő talicskájába? Ezzel küzdök, tehát és tényleg nem akarom, hogy én itt a megvilágosodott szent ember vagyok. És nekem az a Rickék ebbe egy hihetetlen példaképek. Ők beleültek, ők nem szórakoztak. Igen. Ők beleültek a talicskába. És ezt látom ennek a konferenciának a fő küldetésének, hogy egyrészt elhozzuk ezt a fajta mentalitást, hogy kicsit beszélgessünk ezekről a fajta alapelvekről, és kezdjük el konkretizálni. De a másik oldalról pedig az, hogy Rickékbe érzem azt, hogy ők emberiek voltak, az emberi gyengeségeikkel és a limitációikkal. Egy igazi történet, ez nem egy szolgáltatás, hanem megosztottak pár kincset, amit ha mi nem viszünk tovább, akkor senki nem fogja tovább vinni. Le kell fordítsuk ezt a magyar szívre. Le kell fordítsuk ezt az erdélyi magyar szívre is. Le kell fordítsuk a mi kontextusunkra, ami most történik éppen velünk, hogy mire hív minket. Nincs recept. Az, amit ők tőlük átveszünk, azt egy az egyben nem tudjuk alkalmazni, mert nem texasi cowboyok vagyunk, hanem székelyek, magyarok, itt-ott dolgozunk a mi kicsi világunkban, a politikai botrányainkkal, a mindenféle gazdasági nehézségekkel, az európai meghatározottságunkkal. Mit kezdünk ezzel, és Isten mire hív minket? Ez a nagy kérdés, és szerintem, ha valaki el akar jönni a konferenciára, akkor ezért jöjjön el, hogy keresse velünk együtt azt, hogy mire hívja őt Isten. Abszolút, ezt így gondolom én is, és azért ez nem lesz mindig így. Tehát nem, most jönnek el, na. Azért azt is kell tudni a hallgatóknak, hogy ők úgy jönnek, hogy a repülőjegyüket meg minden maguknak fizetnek. Tehát nem a konferencia résztvevőktől várják. Tehát ők tényleg adni jönnek ide. Hát legalább annyit tegyünk meg, hogy kinyitjuk a tenyerünket, hogy kapjunk. Hogy a konferenciának van egy díja, de ha valaki egy picit is ért hozzá, ez nagyjából a terembérlet és a étkezési költségek. Semmilyen profit nincs rajta, nem az előadók kapják. Szabolcsa mind a kettőnek megvan a saját maga munkája, meg megélhetése. Itt tényleg az arról szól, hogy jöjjenek oda az emberek, gyertek oda emberek, nyissátok ki a tenyereteket, nézzétek, hogy mi az, ami bele fog esni. Igen, zárásként akkor röviden a konferenciáról beszéljünk. Egy 2 napos konferenciáról lesz szó, amelyik pénteken délután kezdődik, és utána a szombaton nagyrészt késő délutánig fog tartani. A konferencia alatt rengeteg lehetőség lesz kerekasztal beszélgetésekre, lesznek hosszú kávészünetek, direkt azért, hogy tudjunk beszélgetni, de lesznek előadások is, és Texasból el fog jönni a 2 magasrangú vezető, az egyik a Baden Homesnak a logisztikáért felelős igazgatója, a másik pedig a Kingdom at Work-nek az egyik igazgatója. Ezen kívül pedig Lengyelországból a Baden Homesnak a spirituális atyát is meghívtuk, akitől ered ez az egész gondolat, akikkel együtt Rick és Halley megálmodta ezt az egész spirituális konstrukciót. Ez egy tényleg egyedi lehetőség. Nem fogjuk ezt megszervezni jövőre, vagy nem tudjuk, hogy nem érzek elhívást ebből a pillanatban. Igen. Arra ez érzek elhívást, hogy ez most van, és ez egy egyedi lehetőség, aki egy keresztény vezetés elmélettel szeretne találkozni, és gyakorlattal. Ennél jobb lehetőséget szerintem magyar nyelven most nem fog kapni. Úgyhogy a helyek limitáltak, összesen 100 helyünk van, aminek 1/3 már be van telve, úgyhogy a kedves hallgatókat és nézőket bátorítom arra, hogy azonnal jelentkezzetek minél hamarabb, és foglaljátok le a helyet, ha úgy érzitek, hogy itt a helyetek. És akkor találkozunk Budapesten. Köszönöm Szeptember 25-én és 26-án. És András, neked is köszönöm szépen, hogy itt voltál. Köszönöm, hogy itt lettem. Köszönöm szépen.